Megyek az olimpiai felkészülés a szörfösöknél is. Ugye hazánkat Detre Diana és Gádorfalvi Áron képviseli majd Londonban. A következő percekben a nemrég bevezetett kötelező dopping ellenőrzésekről és a londoni erőviszonyokról beszélgetünk majd Gádorfalvi Áronnal és Utasi Lóránc szövetségi kapitánnyal, főtitkárral is egyben, mert ez egy ilyen dupla funkció, ugye? Jó reggelt kívánok! Ez viszonylag ritka dolog azért, most nem tudom, hogy ez a gazdasági megfontolások miatt van-e, hogy egy emberre több feladat hárul, de nyilvánvalóan azért gondolom, hogy ennek a sportágnak valamelyest ez a sajátossága? Így van, tehát nem vagyunk olyan öreg és régi sportág, úgyhogy tehát ugye évenként az állami támogatás is igen kevés, tehát nem nagyon tehetjük meg, hogy több állandó alkalmazottja legyen a szövetségnek, de hát én úgy készültem, mióta abbahagytam a versenyzést is, hogy úgy építettem fel a további pályafutásomat, meg a tanulmányaimat, hogy mind az edzői részt, mind pedig a gazdasági, illetve a vezetői dolgokhoz elvégeztem, ugye a sportmenedzseri képzést a TFM. Úgyhogy próbáljuk megoldani a problémát minden területen. Hát tulajdonképpen te vagy egy személyben az, ahogy az általában más szövetségben szokott lenni, ugye, hogy a szövetségi kapitány kér, és a főtitkár előteremti. Te azt kéred, amit tudod, hogy elő tudsz teremteni, tehát ez egy kicsit néha gondolom skizofrén helyzet is, nem? Hogy tudod, hogy meddig lehet nyújtózkodni, ami bizonyos szempontból persze hát nem túl szerencsés. Hát érdekes helyzet, de élvezem, tehát mikor így az elnökség ülésen megbeszéljük a dolgokat, akkor körülbelül a következő alkalom már az, hogy már próbálok dolgozni érte és megteremteni. Saját magamnak végül is a további lehetőségekhez a pénzt, illetve a lehetőséget. Áron, ugye amikor beszélünk az olimpiai felkészülésről, az előző beszélgetésben is elhangzott, hogy Kammerer Zoltán az 5. olimpiájára készül, szerintem keveseknek jut az eszébe, hogy te is. És azért ez egy egészen elképesztő dolog, és ehhez külön gratulálok, mert és ráadásul, hogy olvastam a nyilatkozatodban, ez egyáltalán nem biztos, hogy a pályafutásodnak esetleg az utolsó ilyen nagy megmérettetése lesz. Hát igen, köszönöm szépen. Hát nagy dolog 5. olimpiára menni, de hát mivel a szörfsport Magyarországon nem egy nagyon ismert sportág, ezért az én nevem sem annyira ismert, mint mondjuk Kammerer Zoltáné. Ez valahol normális is. Nagyon sokan... De azért ezt hangsúlyozzuk, mert ez igazán nagy dolog, ezért ez a sokan... világ elitbe beletartozom. Igen, sokan azon csodálkoznak, hogy a szörf az egyáltalán olimpiai sportág, amikor beszélgetek emberekkel, szóval... Sajnos nem ismerik eléggé. De hát ez azért azt gondolom, hogy egy picit, ha most jobban ráfókuszálunk a témára, akkor azért kiderül, hogy van miért. Ugye Dia is volt már itt decemberben, amikor bizonyossá vált ugye az ő londoni kvótaszerzése, és nagyon úgy tűnik, ahogy az eredményeiből, meg elképzelésekből látom, hogy neki is talán élete olimpiája lehet ez, ha azokban a mondjuk úgy apróságokban még tud változtatni, amit például Lóránc a te nyilatkozatodban is hallottam, hogy edzésen kitűnően tud teljesíteni, edzésen a világ legjobbjait is képes megelőzni, de ezt a fajta fókuszt még nagyon nehéz feladat élesben tökéletesíteni mondjuk egy tét helyzetben. Hát így van, ez nála egy kicsit nagyobb problémát jelent, és tehát szerencsére megtaláltuk a sportpszichológust a sportkórházban, aki folyamatosan foglalkozik vele, illetve több edzővel dolgozunk együtt, és próbáljuk kiiktatni azokat a dolgokat, amik megzavarhatják őt. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, bocsáss meg, ne felejtsd el a mondatodat, ugye pont az előbbi beszélgetésben volt erről szó, hogy mennyire fontos a mentális és pszichés felkészítése és sport. Tolónak. Ezek szerint a szörf, amiről az ember tényleg azt gondolná, hogy ez egy ilyen a laza sport, azért ebben a tekintetben ugyanúgy megköveteli ezt a fajta mentális és pszichés odafigyelést. Igen, hát nagyon fontos, hogy ott kell lenni agyban a rajt pillanatától, sőt már előtte is ugye folyamatosan, és gondolkodni kell meg a természet, illetve a körülményeket ugye figyelembe venni, és azonnal reagálni rá, mert akár egy felhő, akár ugye bármiféle folt a vízen jelezheti azt, hogy másik irányból jön egy szél erősödés, és azonnal reagálni kell, fordulni kell, és ott kell lenni fejben. Ugyanakkor figyelni kell a riválisokra, tehát nagyon sok mindenre egyszerre, és hogyha valami kis probléma van, akkor szétesett az egész rendszer. Azt még meg szeretném jegyezni, ugye, hogy a Dia futotta meg a szintet, ami azt jelenti, hogy Magyarország, illetve Áron is, hogy a Magyarországnak megvan a kvóta. De tudom, hogy ezzel még nem zárult le, is. De még van lehetőség márciusban is, ugye akár Csolnok is Árának, akár másnak, aki elindul, hogy megfussa ugyancsak a szintet, és akkor még két válogató lesz, de... Úgy. Az azt jelenti, hogy létszámában is bővíthető még, vagy pedig már akkor a versenyzők között fog eldőlni, hogyha ők is megfutják a szintet, hogy tehát ki lesz. Aki. Semmiképpen nem jelenti azt, hogy még egy kvótát kapunk sajnos, hanem tehát megfutják ketten a szintet, és a szövetség kiírt két válogatóversenyt, ami önmagában már a világbajnokság, illetve a következő franciaországi verseny lesz, de természetesen a legnagyobb esélyes ugye Áron és Dia.
Értem, tehát akkor tulajdonképpen a lehetőség megnyílik, hogyha megszerzik a szintet, hogy az imént említett versenyzők arra, hogy ebben a mondjuk házi versenyben, a magyar versenyzők egymás közötti versenyében ki az, aki megszerezheti végül is a London indulási jogot, de ahogy említetted ezek szerint, akkor ugye a két rutinosabb versenyzőnek vélhetően nagyobb az esélye. Áron, azt olvastam, hogy azért ugye esztendőről esztendőre ebben a sportágban egyre nehezebb előteremteni, mint ahogy ugye látjuk a világgazdasági folyamatokat, ennek a hatásait is nyilván minden sportágban lehet érezni, de ha jól tudom, akkor kifejezetten gond az, hogy messze nem volt már sem új vitorlát, sem új deszkád az elmúlt esztendőbeli nagy versenyeken. Lehet ezen változtatni, hogy látod a lehetőségeket? Mit kellene a főtitkár szövetségi kapitánytól kérni, vagy neki tenni annak érdekében, hogy a legoptimálisabb feltételek mellett szállj vízre? Sajnos igen, anyagi problémákkal küzdünk állandóan. Viszont egyetlen pozitívum van, hogy az olimpián ott osztják a felszerelést, szóval sorsolják, és mindenki vadonatúj felszerelést fog kapni. Szóval ilyen szempontból nem szenvedek hátrányt. Maximum felkészülésem egy kicsit nehézkesebb, és nehezebben tudom fölvenni a világ élvonalával a versenyt. Szóval inkább a megelőző versenyeken a felkészülés, szóval most már csak 5 hónap, vagy nem is tudom mennyi van hátra. Azt mondom, hogy most már nem annyira létszükség. Igazából az előző években, meg most a VB-re kellene... Lett volna jó egyfajta belső fejlődés eléréséhez? Hogy megszokjam, hogyha jobban tudok menni, nagyon fontos, hogy szokjam azt a környezetet, hogy a legjobbak között menni. Hogyha már hátrányban vagyok a felszerelés miatt, vagy akármi más miatt, hogy nincs edzőm, vagy bármi más, akkor nem ugyanúgy mentálisan, például nem tudok ugyanúgy olyan magabiztossággal odaállni egy futamhoz, egy rajthoz, vagy máshogyan élem meg az egész versenyt. Picit segíts nekünk ezt a dolgot most megérteni, mert nem azt mondom, hogy a számomra új, mert egyébként erről nyilván az ember valamelyest tud, de az élmény maga, hogy mondjuk más sportágokban, ha én azt gondolom, hogy kapok egy idegen, de új felszerelést, mondjuk egy teniszezőnek adnának egy olyan teniszütőt, amihez nincs hozzászokva, nyilván érted, mire gondolok, vagy egy ritmikus gimnasztikázó kapna egy vadidegen, de gyönyörű labdát, hogy vajon hogy érezni magad a szőnyegen első pillanatban, tehát ugyan új a felszerelés, és ezek szerint a sorsolás alapján mindenki ilyen szempontból nagyjából egyenlő eséllyel indul, de ott abban a pillanatban egy ilyen felszerelést kézhez kapni, ez mekkora kihívás ehhez pillanatokon belül alkalmazkodni, pont az említettek miatt? Végül is ez egy Van Design osztály, szóval ami lejön a futószalagról, elvileg ugyanolyannak kellene lenni. Hát persze, biztos vannak apróságok, persze, nem? Mindig van. Például, hogyha öregszik egy felszerelés, akkor is a vitorlának a nyúlása, a bumnak a fogása más, lejön az a gyári anyag, ami rajta van, szóval, hogy használódás közben is változik mindig a felszerelés. Szóval azt szokták mondani, hogy egy ilyen 2-3 hetet jó, hogyha szörfözik vele az ember, és akkor... Amire ott nem lesz lehetőség. Hát igen, körülbelül egy héttel előtte kapjuk meg az olimpia előtt. Én megpróbálom minél többet használni, de remélem, hogy ezzel nem lesz gond, mert mindenkinek ugyanazok a lehetőségei vannak. De szóval egy bizonyos felszerelés mindig folyamatosan változik. Szóval, hogyha elhasználódik egy vitorla, a profilja másmilyen lesz, szóval a felszerelés, a deszka is nehezebb lesz, könnyebb lesz, máshogy pattog a vizen, kipuhul a deszka. Szóval hiába egy Van Design osztály, attól még nagy különbségek vannak. És ezzel kell ott abban a pillanatban, meg persze sok minden mással megbirkózni, mert azért ahogy én ezt figyelem, ez egy rendkívül összetett képességeket igénylő műfaj. Tehát az embernek nem csak nyilvánvalóan fizikálisan kell fölkészültnek lennie, a technikákat kell nagyon jól ismernie, picit meteorológusnak is kell lennie abban a pillanatban, és még sorolhatnám, nem? Tehát Roland, azért ez azt gondolom, hogy sokkal több belülről, mint egy ilyen könnyű nyári feelingnek tűnő sportág. Így van, és azért vagyunk egy kicsit nehéz helyzetben mi magyarok, mert főleg az él csapatokhoz képest, mert ők már mondjuk 3-4 évvel az olimpia előtt kivisznek 4 konténert, vagy kivesznek egy egész apartmant közvetlenül ugye a helyszín mellett, és meteorológussal, taktikussal, edzőkkel, tehát egy egész csapat dolgozik azon, hogy feltérképezzék úgy a helyet, hogy napról napra jegyzetelnek, áramlást mérnek, tehát minden adat a rendelkezésükre áll, persze ez se egy tudományosan biztosíték. Közelítik a dolgot. Így van, de hát ez olyan pénzeket emészt fel, amire tényleg sanszunk nincsen. Világos. Ez a bizonyos új doping ellenőrzési szabály bevezetése, ez nyilván egy olimpián nem meglepetés, de azért úgy általában a műfajon belül az, hogy ez megtörtént? Nem, igazából ez semmit nem változtatott a korábbi dolgokon velünk kapcsolatban, tehát nálunk minden évben voltak dopingvizsgálatok, mindegyik ugye negatív volt. Most annyi volt a meglepetés, ugye, hogy hazajöttek, és 3 napon belül kellett menni, vagy legalábbis jelentkezni, és mind a ketten, ugye, mint megfutották a szintet,
mentek, és semmi problémát nem okozott. Azt gondolom, hogy felkészült rutinos olimpikon járóknak előbb-utóbb ez ugyanúgy része lesz nyilván a napi felkészülésének. Áról ugye tudjuk, mert elhangzott, hogy még lehet, hogy lesz egy belső verseny, és az olimpiai indulásért, de azért most egy picit félretéve ezt, te magad azt mondtad, hogy minden idők legjobbját szeretnéd az olimpián teljesíteni, ami bőven 20-on belül van. Hol vizionálod magadat esetleg, ha úgy alakul, hogy Londonban te szállsz vízre? Hát én nagyon bízom benne, hogy hát 20 az a minimum, mert most 19 voltam Pekingben az előző olimpián. Én nagyon bízom, hogy 15. Szóval én azt húztam meg magamnak határnak, hogyha azon belül azért vagyok. Azért ez fantasztikus dolog lenne. Tehát az olimpián egy ilyen műfajban a világ legjobb 15-je közé kerülni. Hát fantasztikus, csak én mindig azt mondom, hogy aki nem nyer érmet, az igazából elfelejtik hát az emberek. Itt az alkalom mindig azt mondom, hogy dehogy is beszéljünk arról, hogy ez micsoda egy elképesztő hát, munkát igénylő. Pláne Magyarországon ezt mindig hozzátesszük. Sajnos igen. Engem nem vigasztal, de azért megpróbálok mindent, hát hogy minél jobb legyen. Próbáld is meg, és váltsd valóra ezt a tervedet. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Én is köszönöm.